A vékonyszálas kontúrterápia, vagy thread lifting egy nagyon új és tulajdonképpen egy olyan űrt betöltő kezelés a kozmetológiai bőrgyógyászatban, vagy az esztétikai beavatkozások terén, ami eddig nem létezett. Tehát ugye a megereszkedett bőr, különösen az alsó arcfél megereszkedett bőrének a kezelésében, vagy a nyak, toka kezelésében, ha őszinték akarunk lenni, igazán látványos és gyors eredményt a plasztikai sebészeti műtétek, illetve a tartószálak beültetése jelentette eddig. Most ezekkel a legújabb, felszívódó szálakkal végzett kontúrozás egy új és nagyon innovatív megoldás, tulajdonképpen lunchtime kezelés. Nincs felépülési idő, nincsenek hegek, nincsen varratszedés, a szálak nem csúszhatnak el, nem látszik át a bőrön, és hát ugye a plasztikai sebészeti műtétek hosszú felépülési idejével sem kell számolni egy ilyen beavatkozást követően. Ugye ennek mi a lényege? Olyan anyagot ültetünk be, amit igazából a sebészet már évtizedek óta ismer, megegyezik a felszívódó varratok anyagával, és maradéktalanul lebomlik és felszívódik a szervezetben. És kétféle szálat szoktunk befűzni igényeknek, illetve alkati adottságoknak megfelelően. Úgynevezett monofil, illetve multifil szálakat variálunk, vagy ezek kombinációját alkalmazzuk egy ilyen beavatkozásnál. Mind a két szál tart és kollagént is stimulál. Ugye ennek az a lényege, hogy tulajdonképpen vektoriális kollagén indukció a kezelés lényege, magyarán a szálakat befűzzük, és már a kezelés pillanatában látható a támasztó hatás is. De a következő hónapokban azt követően is, ahogy a szálak teljesen felszívódtak a bőrben, azután is tovább tart a hatás, hiszen a rostok körül képződött új támasztó szövet, az tovább tartja az arcot, a tokát, a nyakat, vagy bármely olyan területet, ahova befűztük a szálakat. Tökéletesen alkalmazható szemöldök emelésre is például, vagy hát jó hír, hogy a test egyéb területein is, mint például megereszkedett felkar, vagy has, popsi területén is alkalmazhatjuk ezeket a szálakat. Már akkor el kell kezdeni ezeknek a szálaknak a beültetését, amikor a szöveti megereszkedés, a kontúrvesztésnek a legapróbb jelét is észrevesszük, hiszen minél gyorsabban beavatkozunk, annál tovább tartósíthatjuk a szép és kerek kontúros arcformát, vagy egyéb testáiknak az eredeti vonásait. Nyilván egy ilyen beavatkozás nem olyan drámai, mint egy sebészeti műtét, tehát azt az eredményt nem kell tőle várni, ugyanakkor annál természetesebb, az arcnak a természetes vonásai egyáltalán nem változnak meg, csak azoknak az eredeti kontúrjait, vonásait tudjuk visszaállítani ezzel a beavatkozással. Én azt gondolom, hogy 30-as, 40-es, 50-es korosztálynak egyaránt ajánlható. Nyilván van egy olyan fázis, amikor már nekem azt kell mondanom bőrgyógyászként, hogy nem tudok segíteni, tehát ide már igazából a sebészi beavatkozás lesz az elsőlegesen választandó megoldás, de ezt nem kell megvárni, illetve azoknak is javasolt, akik semmiképpen nem szeretnének műtétet.